Helikopter a lombok felett, ezzel a légijárművel emelték be a Márka Szent Istváni sípark új négyüléses felvonójának oszlopait. Ez egy 2200 fő per órát biztosító sífelvonó lesz, amelyet, ha minden igaz, akkor már a tél kezdetén használni tudunk. Természetesen ez az kell, hogy az építéshez megfelelő időjárás is legyen. Szóval szeretnénk ezzel indítani a síszezont itt a síparkban. A síparkot évente 45-50 ezeren keresik fel, köztük egyre több gyerek. A közeli iskola diákjai is várják a téli testnevelés órákat, amelyeken kipróbálhatják majd az új eszközt is. Motivációs tényező, beszélgettem a tanítványaimmal, és mindegytől eddig azt mondták, hogy ha ilyen dolgok történnek, akkor ez tényleg tovább viszi a hegynek az életét, és megmarad ez a pezsgés, akkor ők is itt maradnak. A Mátra önmagában is vonzó célpont a turizmus számára. A térség országgyűlési képviselője szerint azonban a mostani beruházással még többen keresik majd fel hazánk legmagasabb hegységét. Az egész Mátrának a vonzerejét tudja növelni. Nyilvánvalóan elsősorban a síelők örülnek ennek a beruházásnak, de azt gondolom, hogy ez is egy fontos lépés ahhoz, hogy a Mátra kiemelt turisztikai fejlesztési térségé válhasson a közeljövőben. Révész Máriusz azt mondta, a kormány elkötelezett az aktív kikapcsolódás feltételeinek javításában, ezért is építettek sok kilátót, valamint újítottak fel turistaházakat az elmúlt időszakban, és ezért támogatják 150 millió forinttal az Eplényi mellett a Mátra-Szent Istváni beruházást is. Többen is gyorsabban fognak tudni itt síelni. Jó fognak járni a környékbeli települések, hiszen a turista forgalom, idegen forgalom az meg fog jelenni náluk. És nem csak a síelők, hanem a nyári időszakban a túrázók is jól fognak járni, hiszen további turisztikai attrakciók, kerékpáros pályák fognak kiépülni. A 800 millió forintos fejlesztés részeként felújították a régi tavat és újakat is kialakítottak, amelyek a hóágyukat látják el vízzel. A szabadidőpark létrehozásával pedig az év minden szakában változatos programokat kínálnak majd a látogatóknak.